bandáról kéne egy kicsit beszélgetni, hiszen szerintem nem mindenki ismer téged, hiszen már 6 éve élsz Angliában. Ez egy angol zenekar, aminek te magyar énekesnél van. Mesélj egy kicsit a bandáról, hogy hogyan is jött ez össze. Jobban akár onnan is kezdhetjük, hogy a Without Face nevezetű bandában nyomtad, akik teljesen mindenki magyar volt, és kimentetek Angliába, és úgy indult a Így van, így van, így van. Nagyjából mikor is volt? Ja, hát ilyen 6-7 évvel ezelőtt elindultunk Nottinghambe. Mivel hogy abban az időben egy angol kiadónál voltunk az éreknél, és úgy gondoltuk, hogy kicsit közelebb húzódunk a tűzhöz, hogy benne legyünk a dolgok közepében, ami jól is működött egy darabig, csak aztán jöttek emberi problémák, meg hát amikor nem turnéztunk, akkor kicsit nehéz volt elfoglalni magunkat, főleg, hogy abban az időben még nem nagyon lehetett magyaroknak kint munkát vállalniuk, úgyhogy eléggé nehéz. Hogy jött össze egyáltalán ez a dolog, a szerződés, hiszen ez a kiadó, amit említettél, ez egy nagyon komoly angol kiadó, és nem nagyon állnak szóba úgy általában, főleg nem magyar zenekarokkal. Hogy jött az első kapcsolat velük egyáltalán? Hát előtte egy amerikai kiadónál voltunk egy darabig, egy kis kiadónál, aztán egy napon kaptunk egy e-mailt Lee Baird-től, aki mégis A&R volt, mielőtt elkezdte a saját kis kiadóját, az Elitészt, és hát ő egy elég neves ember a szakmában, tehát ő szerződtette le annak idején az Opeth-et, az Empire-ot, ő kezdte a Candlelight-ot, úgyhogy nyilván eléggé oda voltunk az e-mailjétől, és azonnal ott hagytuk az amerikai kiadót, és leszerződtünk. Miért határoztatok úgy, hogy ki kell menni Angliába? Miért nem volt jó itthonról intézni a dolgokat? Hát egyrészt úgy éreztük, hogy szeretnénk komolyan venni a dolgot, és abszolút belevetni magunkat, és úgy éreztük, hogy ehhez közelebb kell lennünk azokhoz az emberekhez, akiken mégis a sorsunk függ. És ez jó ötletnek is tűnt, és az, hogy jó ötletnek is indult. Tényleg rengeteget turnéztunk, tehát mentünk az Arch Enemy-vel, játszottunk az Opeth-tel Londonban, elég nagy bulikat csináltunk, utána mentünk, körbejártuk Európát a Samellel, meg a Cathedral-al. Szóval minden nagyon jól indult. Szuperul ment, Viszont aztán jöttek a bajok. Erről beszélgessünk a klip után, ami most következik. Következik a Tomera és a Tomerából. Ott hagytuk abba, hogy a Without Face-szel kimentetek Angliába, és minden tök jól ment, amikor közbe jött az első gigszer. Mi volt az pontosan? Pénztelenség, vagy egymással nem értettétek? Hát azt tudni kell, hogy 7-en vagy 8-an laktunk egy kis házikóban, egy nem túl jó környéken, ami persze hozzáadott az örömeinkhez. Aztán az is benne volt a pakliban, hogy csak én beszéltem angolul a csapatban, úgyhogy elég nehéz már az is, hogy az ember úgy találjon melót, hogy Magyarországról jött, még akkor nem voltunk EU-sok, és még hogyha kicsit beszél angolul, akkor is elég rizikós a dolog, de úgy, hogy nem is beszélünk angolul, így még hát eléggé nehéz. Szóval másik 7 embernek melót találni, ez nem egy könnyű dolog, és hát nem tudom, valahogy felhalmozódtak a kis pici konfliktusok. És ki dolgozott a zenekarból? Mindenki dolgozott végül is, vagy csak te tudtál, mivel te voltál az egyetlen, aki angolul beszél? Nos, hát a helyzet az, hogy a végére végül sikerült mindenkinek melót találni, de addigra már olyan szinten pattanásig feszültek a dolgok, hogy egyszerűen elegem lett, és összepakoltam a kis bőröndömet, és elmentem. Hazajöttél, vagy ott maradtál Angliában? Hát végül is hazajöttem, akkor egy ismerősömhöz költöztem, akit korábbról ismertem Angliában, talán egy hétre, aztán utána hazajöttem pár hónapra, de aztán visszahúzott Anglia. És amikor kimentél újra, akkor zenekart akartál alakítani, vagy csak kimentél dolgozni?
Hát nem, igazából a Steven húzott vissza. Szerelem? Igen, sajnos. Igen, megismerkedtem valakivel, pont, hogy Lee-vel, akiről beszéltünk korábban, igazából vele együtt éltünk az utóbbi 5 év során. Összeköltöztünk, aztán nagyon hamar szerettem volna valami új dologba kezdeni, nagyon mérges voltam a Without Faces törés után, és majdnem, hogy bosszúvágy hajtott, hogy már pedig én egy olyan zenekart fogok csinálni, ami súlyosabb, technikásabb, minden szempontból jobb lesz, mint a Without Face. És persze, hát ez nem sikerült elég sokáig, mert hogy egyszerűen képtelenség volt a megfelelő embereket megtalálni. Tehát Lee-vel elkezdtünk keresgélni, de nagyjából 2 évig tartott, amire véletlenszerűen találkoztam Tommal egy vasútállomáson. Azt gondolom, hogy nagyon vicces sztorik kötődnek ezzel, és hogy mi történt azon a pályaudvaron, egész pontosan arról beszélünk a következő klip után. Klippremiér itt a Headbangers Ballban, az Avenged Sevenfold új videóját látjuk.